megfontolt Köredönóval, tartja is a tapadását a Megane vezetője. Ha kevesebb, néha több, igen, erre szoktuk mondani. A száraz részen azért keresd a ritmust, keresd a tempót, hiszen azért ott hagyja magát a gumi kizsákmányolni, úgymond. Szűken bele a kis utcába, azaz nagy gáz. Ott egy pontszerű fék elég is az átjáróban, és akkor a továbbiakban is jöhet a tartott gáz, finom, lágy kormányzás, és működik a dolog. Igen, kell hozzá egy pici türelem, de tényleg így a jobb. Száraz rész következik. Újra két kezezért, te is a kormányon Málna keverővel. Nem sok dolgod van itt a visszafordulóba. És itt a befutó 52-48 és hibátlan. Jó. BMW-vel lehet rajtolni. Közben pedig többieknek szól majd az üzenet, vagyis hát mindenkinek szól az üzenet. Ha a BMW vezetője is körbeért, akkor a sárga Mustanggal egyébként már ilyen ráutaló magatartással oda a fehér Skoda RS vonaláig felhúzhatod a csapatot, de maradj ebben a sávban. És mindenkitől el fogom kérni majd a rádiókészüléket, amin a hangomat hallottátok. De közben egy nagyon remek idő születik a pályán, és bizony ez jó lesz. Gyere, a befutóért, jó volt az a visszaforduló. 41-85-tel, ugye? Hát nem volt nagy meglepetés,